1991-ben alakult meg a Roger Schilling fúvós zenekar Pakson. Az elmúlt 28 év alatt nem csak hazai, de nemzetközi szinten is ismerté vált az együttes. A sváb zenei hagyományok ápolása hívta életre őket. 2018-ban már 5-ször érdemelte ki a legjobbaknak járó elismerést, a kiemelt aranyminősítést a Roger Schilling fúvós zenekar. A Német Nemzetiségi Hagyományőrző Egyesület 7. esztendeje vesz részt a sváb hagyomány ápolásban. A táncegyüttes koreográfiáit Kishegyi Simon művészeti vezető állítja össze. Dunakömlődön és Pakson a sváb hagyományok voltak élőek. Ezeket a hagyományokat, szokásokat szeretnénk feleleveníteni. Az egyesület tagjai is mind paksi lakosok, mindenki dolgozik, itt él, és a legtöbbnek ugye megvannak a sváb gyökerei, ezek a hagyományok még élnek a családban. Magukat a táncokat alapvetően a koreográfus, a Kishegyi Simon állítja össze. Ő az, aki hozza a koreográfiát, és ezeket tanuljuk be, amik hagyományos sváb táncok. Ezt a vonalat próbáljuk. Most 4 táncot táncoltunk, ugye az első egy hagyományos keringő volt, a második a Böhmische Traum, ez egy polka volt. Utána táncoltunk egy polgári táncot, ami egy polka volt. És a negyedik az pedig a Vergangenen Zeiten, ez pedig a Roger Schilling zenekarnak az egyik művét dolgoztuk fel, annak a koreográfiájára táncoltunk. A dunakömlődi közösség büszke a származására, őrzi nyelvét és kultúráját, gondosan ápolja hagyományait. Évtizedekkel ezelőtt a Schilling-Roger Német Nemzetiségi Egyesületet anno Forster József hívta életre. 1786-ban, amikor a települést betelepítették Dunakömlődöt, ugye 190 német család jött hajóval Dunaföldvárra, onnan jött ide 190 Kömlődre, és 70 család ment Németkérre. Innentől kezdve ezért vagyunk mi a németkériekkel rokonok. Sajnos az élet azt hozta, hogy innen Dunakömlődről sokkal, de sokkal többet kitelepítettek. 2300 lakosból 2100-at kitelepítettek Németországba. Szerencsések voltak, a nyugati zónába kerültek, nem a keleti zónába, de ettől függetlenül nagyon szeretik, és mindig emlékeznek a hazájukról. Én nekem meg ez a kötelességem, identitástudatom, hogy ezt a hagyományt, ezt a világot őrizzem. Több évtizeden keresztül titkolni vagy akár szégyelni kellett a nemzetiségi származást. Az utóbbi években azonban jelentős változások álltak be a nemzetiségi kultúra megőrzése érdekében. Ugye a II. Világháborút megelőzőleg, amikor Paksnak, nem én találom ki, 11 ezer lakosa volt, ugyanakkor Szekszárdnak 12. Tehát azért a város, az akkori városunk nagyságát azért azt hiszem, hogy demonstrálja. A minimum a háromnegyed része német nemzetiségiként volt nyilvántartva, és oly módon, hogy viszonylag aktívan működtek még ezek a családok. Tehát ha nem is azt mondom, hogy mindennapi szinten beszélték a németet, de tudtak németül beszélni, különösen az idősek, a gyerekek már azért nem, ennek is vannak történelmi okai. Onnantól, hogy a II. Világháború után megtörténtek, amik megtörténtek, a nagyobbik része a Paksváros lakóinak az zsidó volt, és ők, tudjuk, hogy ez 30%-a volt a városnak, ők elhurcolásra kerültek, és az a maradék népesség,
igen kérem, az majdnem mind német nemzetiségi eredettel bír. Tehát ha a matekot elővesszük, akkor azért ez olyan 6 és 8 ezer között mindenképpen van, aki német gyökerekkel rendelkezik. A sváb tánca, a sváb zene, a sváb ének nagyon mélyen gyökereznek. Újabban a sváb ételek, a sváb ízek is egyre nagyobb tért hódítanak. Ennek ápolására alakult meg az ízőrző porta is Dunakömlődön.